Tehát gondolják ebbe bele, kinek, mely országnak jutott az eszébe, hogy olyankor megszorítást, amikor gazdasági válság van, mindenhol a gazdaságot különböző módokkal ösztönzik azért, hogy a munkanélküliség ne csökkenjen. Ne növekedjen, mert hogy ez a legnagyobb probléma egy országnak. Nálunk pedig egy ilyen szerződést aláírt két vezető, amelyben az van benne, hogy nem lehet a gazdaságot ösztönözni. Na de ha nem fog a gazdaság rendbe jönni, akkor miből fogjuk a sokszorosan megnövekedett hiteleket visszafizetni? Hát és akkor itt visszautalok arra, amit Susan George mond, hogy miről szól tulajdonképpen a globalizációnak és menedzsernek a stratégiája, arról szól, hogy erőforrások megszerzése. Eddig bizonyos erőforrásokra terjedt ki a figyelmük, most új stratégiai erőforrások vannak. Ezek pedig alapvetően a föld, a víz, az élelmiszeripar, mert a jövőben ezek lesznek a stratégiai erőforrások. Tessék csak arra gondolni, hogy most éppen mit próbáltak privatizálni, a vízműveket. Tehát össze lehet ezeket a dolgokat elég rendesen kapcsolni, elég világosan látszanak az összefüggések, és vajon miért nem vetődik fel, hogyha közgazdászként gondolkodik egy ilyen bank, mint az IMF, hogy hát van más forrás is, ahonnan a pénzt esetleg be lehetne szedni, nem csak a megszorításból. Ilyen forrás például az az 1000 milliárd körüli összeg, amely nem folyik be a magyar költségvetésbe azért, mert kedvezményt kapnak az itt működő külföldi cégek. Már mióta kapnak kedvezményt? És hát egyébként, bocsánat, milyen piacgazdaság az, ahol a szereplők egyik része az támogatást élvez, a másik részén pedig másiknak a nyakán meg ott az APEH, és megnézi, hogy hol lehet rajta egy fillért is megspórolni, mert ez működik Magyarországon. Tehát itt látszik, hogy ez egy tudatos folyamat, véletlenül sem a diagnózis nem tisztességes, és ezek után a terápia sem lehet természetesen jó. Ergo a beteg csak meghalhat ennek következtében. És hogy ez a probléma mennyire magyar probléma. Azt szeretném azzal is alátámasztani, hogy még nem jelent meg, de már én olvastam, mert magam is a szakértői között vagyok a Lausanne-i Nemzetközi Versenyképességkutató Intézetnek, ez az IMD, Institute for Management Development, és ezért hozzáférésem van előzetesen az anyagokhoz. Már megvannak az úgynevezett versenyképességi adataink. Szeretném önöknek elmondani, hogy 2008-ról 2009-re a listán, amelyet ez az intézmény összeállít, 57 ország van a listán, ebből mi a 45. helyre küzdöttük le magunkat, a tavalyi 38-ból már az sem volt jó, ez 7 helyi zuhanás egyetlen egy év alatt. Na most nehogy valaki azt higgye, hogy ez az intézmény ez csak gazdasági mutatókat mér, ez még erkölcsi mutatókat is mér. Erre majd mindjárt kitérek. Na most csak egy-két ilyen adat, hogy a csehek ezzel szemben a 29-ek, a szlovákok a 36-ak, és akkor van egy másik érdekes lista, ez hasonló versenyképességi lista, ezt a Harvard Egyetemen készítik továbbá a társszerző a Világgazdasági Fórum, ez a bizonyos Davosban évente ülésező globális csapat egyébként. Ez a csapat is készít rendszeresen egy ilyen elemzést. Az ő listájukon náluk több ország szerepel a listán. A 62-ek vagyunk, csehek a 33-ak csak példaként, és Botswana jelentem az 56. Tehát Botswana előttünk van, mi pedig Törökország mellett vagyunk. Na most két nagyon érdekes dolgot rögtön kiemelek mind a két listáról. Minden mutatónk nagyon rossz, de van két jó pozíciónk. Mind a kettő a magyar emberek képességéhez kapcsolódik, amiről Sorow beszélt, és amiről most is beszélni kellene. Az amerikai tanulmány úgy fogalmazta, hogy a tehetség, a képességek tekintetében a nemzetek listán a 28-ak vagyunk, versenyképességben a 62-ek. Ezen tessék egy perccel gondolkodni. Egyébként Michael Porter, aki egy híres versenyképességkutató, valamikor úgy fogalmazott, hogy az a különbség Amerika és Magyarország között, hogy Amerikában a tehetséget megbecsülik, és ezért a tehetség az ország építésére fordítódik, nálunk pedig nem a tehetségekre építik az ország versenyképességet, hanem az olcsóságra, mert rossz a gazdaságpolitika, ezért nálunk a tehetség az önmagát marcangolja, és esetleg külföldre megy, de sajnos Magyarországon nem tud az ország sikeréhez hozzájárulni. Nagyon érdekes, hogy ugye ez az amerikai lista volt, az európai listán például egyetlen egy mutatónk van, amelynek a tekintetében nagyon jól szerepelünk, ez a tudásszektorunknak az állapota, amelyet egyébként tudatosan építenek le,
Ugye most gondoljanak Magyar Bálintnak erre az ötletére, hogy elég az első 6 évben csak ilyen alapképességek, már minek gondolkodjon meg, minek tanuljon meg logikusan esetleg matematikát, vagy egyéb komolyabb dolgokat, vagy felesleges dolgokat, vagy tudományokat, fizikát, akármit ez a gyerek. Főleg a matematika nagyon lényeges, mert nálunk nagyon jó a matematika oktatás a mai napig. És ugye amennyi pénzt elvonnak az oktatásból, azt is tudjuk, ennek ellenére a 24-ek vagyunk, miközben a versenyképességi listán lecsúsztunk a 45. helyre. Tehát kérem szépen, még romjaiban is megvan az az erő Magyarországban, amire építeni kellene, nem a külföldi tőkeszekeréhez kellene kötni magunkat, meg nem várni a sült galambot, hogy a környezet majd minden rendbe jön majd a külvilágban, és akkor majd nálunk is talán, ha szépen kiszolgáljuk a külvilágot, akkor mi is egy kicsit előre léphetünk, hanem már esetleg magunk lokalizálni kellene, hogy Laci szavaival éljek. És nagyon érdekes, hogy a környező országok, és ezt külön ajánlom a figyelmünkbe ezt a gondolatot, hogy ezek az országok, amelyek egyébként általános versenyképességben lehagynak bennünket, ezeken a pontokon gyengébbek, mint mi vagyunk. Tudásszektor tekintetében még a legközelebb mi hozzánk a csehek vannak, de például a szlovákok csak a 41. helyen vannak. Tehát még nekünk megvan az esélyünk arra, hogy rendbe hozzuk a helyzetet. Milyen az értékrend a társadalom, mennyire etikus az üzleti világ, a politika és így tovább. A listán az utolsó előttiek vagyunk, egyetlen egy országban mögöttünk Oroszország. Azt hiszem, hogy ez nem is igényel további magyarázatot. Kazahsztán a 27. Oda jutottunk, hogy a kazakok jóval előttünk vannak. A másik ilyen mutató az az, hogy mennyire lehet bízni a vezetőkben. Tehát hitelesség. 55-ek vagyunk. Az is majdnem a vége. Tehát valójában az összes olyan mutató, ami látszatra nem gazdasági, de nagyon kell ahhoz, hogy egy társadalom, egy közösség, egy lokalitás sikeres legyen, az nálunk folyamatosan romlik, de miért tud romlani? Mert a társadalom immunrendszere legyengült, és hagyják az emberek, hogy megtegyenek ilyen dolgokat velük, és nincs semminek következménye. Nem akarom a többi dolgot mondani, amit még a hosszú listámon szerepel, talán még annyit, hogy említettem, hogy a tehetségre kellene a stratégiát, már a rendszerváltásnál arra kellett volna, de sajnos kifogyóban van az emberek kedve. Ugyanis az a mutató, hogy milyen a vállalkozói kedvünk, aminek a vonatkozásában évekig élen jártunk, ennek a tekintetében is az 53. helyre csúsztunk le. Érdekességképpen a szlovének a 10., a szlovákok a 17., mert náluk a helyi vállalkozásokat segítik, támogatják, ösztönzik. Tehát az összefüggés rendszer azt hiszem eléggé nyilvánvaló, hogy itt már nem arról szól csak a történet, hogy ami értékrend van, abból mit lehet elvenni, hanem azt, hogy az is biztosítható legyen, hogy ne is akarjuk magunkat megvédeni. És ez a szörnyű, hogy ezzel ellen mit tudunk tenni, és teszünk-e valamit. És akkor szeretném önöknek nagyon szomorú példaként elmondani, hogy ugye valamikor még a szocializmus idején, ugye voltak ezek a kategóriák, hogy fejlődő ország, meg fejlett ország, ezt a kategóriákat újra használják, és a legutóbbi IMF listán, amely most készült el, Magyarország a fejlődő országok között van, a többi Afrika és egyéb ország között, és van olyan volt szocialista ország, amely az úgynevezett fejlett országok csoportjába átkerült, ilyen Szlovákia és ilyen Csehország. Lengyelországgal még együtt vagyunk, meg Romániával. Ezt az egész értékrendet ezt teljesen fel kell borítani, és ne feledjük, ahogy a versenyképességi elemzésnél is utaltam rá, a fejlődéshez nagyon fontos az, hogy milyen a kormányzás minősége, mert az országok a kormányzás minőségével is versenyeznek. Köszönöm szépen!